Szia, Cicuska, Mizuka, tudod, szeretlek, és te engem? Hát, én is úgy nagyjából. Figyelj, küldök neked néhány puszit, jó? Nagyon köszönöm, most boldoggá tettél engem, tudod? Annyira boldog vagyok. Nem, nálam látod, nem lehetsz boldogabb, hiszen... Örömömbe bepisítem. Képzeld már én is. Na és elmegyünk valahova randikázni? Nem. Hát most nagyon megváltottam. Miért kell ezt teszem, pedig annyira jó pofi voltál? Hát, szerintem te... Azt hiszem, te szerelmes voltál belém? Mondjuk, képzeld az igazi arcom ez. Képzeld, az igazi arcom, ez! Na pá! Nagyon megváltottál. Na csőkem őket.